Az elmúlt hetekben egy teljes sorozaton keresztül próbáltam rendet tenni a CBD körüli zűrzavarban, nem azért, mert új divat hullám indult, hanem mert azt látom, hogy egyre több a leegyszerűsítés, a félreértés, a félrevezetés és a marketingbe csomagolt féligasság. Az első írásban arról beszéltem, hogy a CBD olaj önmagában nem jelent minőséget, egy címke nem árulja el, hogy mi van mögötte. Utána jött a THC kérdése, a félelem, a jogi bizonytalanság és az a jelenség, amikor szakmai érvek helyett inkább érzelmi reakciók dominálnak. Pedig a kérdés soha nem az, hogy van-e THC, hanem az, hogy mennyi, milyen formában és ugye milyen célra alkalmazzuk. A dózis paradoxonról szóló cikkben azt próbáltam megmutatni, hogy a CBD nem lineárisan működik. Nem igaz, hogy minél több, annál jobb, de az sem igaz, hogy mindenhez elegendő egy alacsony koncentrációjú kivonat. Ez azért is fontos, mert hazánkban most ez az irányzat nyert teret, amivel a naív, hozzá nem értő embereket becsapják a hazai CBD forgalmazók. Az enturás hatás kapcsán pedig arról beszéltem, hogy a teljes spektrum önmagában nem varázsszó, valódi élettani együttműködés van mögötte, de csak akkor, ha a dózis, az állapot és az alkalmazás is a helyén van, tehát személyre van szabva. Molekuláris genetikusként közel egy évtizede dolgozom a saját fejlesztésű teljes spektrumú CBD kivonatokkal, és nap mint nap látom, hogy mennyire más eredményt ad ugyanaz a kivonat, attól függően milyen állapotban és milyen körülmények között alkalmazzák. Ez a sorozat nem arról szólt, hogy melyik termék a jobb, hogy melyik CBD-t vegyük meg és melyiket ne, hanem arról, hogy hogyan gondolkodjunk felelősen a CBD-ről, és ez alapján hozzuk meg a döntést is. Az árucikkben ezt a gondolatmenetet viszem tovább. Itt arról írok, hogy miért nem mindegy, milyen CBD-t használsz, miért nem elég a százalék, vagy éppen a cseppszám, és miért nem elég önmagában egy teljes spektrum felirat. Ha eddig követted a sorozatot, az árucikk fogja igazán keretbe tenni ezt az egészet. A Facebookon a link az első hozzászólásban található, míg a többi platformon a videó leírásában. Ha fontos számodra a tisztánlátás a CBD körül, érdemes elolvasni, ha pedig érdekelnek hasonló tartalmak, akkor kövess be!